Hogyan büntették a gyilkosokat a történelem során? Az előző videómban a vérbosszútól a keresztre feszítésen át egészen a giotinig jutottunk, és most Európát elhagyva evezünk át Amerikába, hiszen a következő korszerűsítési hullám a tengeren túlról érkezett. 1888-tól New York állam az akasztófát a villamosszékkel váltotta fel. Alfred Southwick fogorvos vált az új módszer bevezetésének szószólójává, miután véletlenül tanulja volt annak, amint egy férfival áramütés végzett. Az igazságügyi hatóság Thomas Alva Edison feltalálóhoz fordult, hogy dolgozza ki a módszer gyakorlati megvalósítását. Ő azonban attól tartva, hogy az elektromosság halálos alkalmazása kedvezőtlenül hatna szabadalmainak értékesítésére, riválisához, George Westinghouse-hoz irányította őket. 1890-ben hajtottak végre először villamosszék általi kivégzést egy csavargón, William Francis Kemmleron, aki ittas állapotban agyonütötte élettársát. Kemmler hozzákötözték egy tölgyfából készült erős székhez, és várták, hogy az 1000 voltos áram megtegye a hatását. De Kemmler nem halt meg. A második körben kétszer olyan erős áramot vezettek a testébe. A bőre alatt elpattantak az erek, karját elöntötte a vér, teste puffadni kezdett, végül pedig elégett. A kivégzés 8 percig tartott. Westinghouse így kommentálta az eseményt. Fejszével gyorsabban ment volna. A villamosszék vére sikerült premierje ellenére egész Amerikában elterjedt. Az első világháború hatására a módszerek is megváltoztak. 1924-ben Nevada államban bevezették a ciángázzal történő elgázosítást, mint kivégzési módszert. Az első elítélt egy Guillon nevű kínai bevándorló volt, akin sikertelenül hajtották végre a ciángázos ítéletet. Míg a férfi aludt, a gázt bejuttatták a cellájába, azonban a felhigulás miatt nem volt olyan összetételű, ami az elítélt halálát eredményezte volna. Ezért alakították ki később a gázkamrát. A kis területű zárt helyiségben a szükséges gázkoncentráció nagyon rövid időn belül fájdalommentes halált okozott. Jelenleg 4 szövetségi államban, Arizona, Kalifornia, Missouri és Wyoming államban engedik a törvények a gázkamra használatát, de csak a méreginjekció alternatívájaként. Időközben a villamosszéket letaszította a trónjáról a méreginjekció, ami a legtöbbet használt kivégzési módszeré vált az USA-ban. 1977-ben Oklahoma állam fő orvosszakértője Jay Chapman több fokozatú, gyorsan ható barbiturátokon alapuló módszer bevezetését javasolta. A kivégzés első lépéseként az elítéltet egy ágyhoz szíjazzák, karjait az ágy mellett lévő tartókhoz rögzítik. A karjait alkohollal fertőtlenítik, majd könyökhajlatnál a vénába szúrják a tűt. A kivégzés automatizált, a tű egy csövön keresztül a géphez csatlakozik, amely gombnyomásra kezdi meg a mérgek szervezetbe juttatását. Minden méreginjekció protokoll ugyanazt a 3 gyógyszeres megoldást használja. Kábító hatású szert, például pentobarbitált, ami elaltatja az elítéltet. Izomrelaxánst, például pankurónium-bromidot, ami lebénítja, megállítja a légzést, valamint szívmegállító szert, például káliumkloridot. A méreginjekciót először 1982-ben alkalmazták Texasban. Charles Brooks Jr. volt az első elítélt gyilkos, akit a halálos injekcióval végeztek ki. Azóta az USA-ban több mint 1000 halálra ítéltet végeztek ki ezzel a módszerrel. Utah államban kivégzóztak hajtja végre golyó által a halálos ítéletet, amennyiben a méreginjekciós kivégzéshez használt vegyszer nem elérhető. 2023-ban Idaho állam visszahozta a legális kivégzési módok közé a kivégző osztagot, amivel Mississippi, Utah, Oklahoma és Dél-Carolina példáját követte. Ennek oka, hogy a szövetségi államok kénytelenek alternatívákat keresni a méreginjekciónak, több gyógyszergyártó cég ugyanis elkezdte korlátozni az injekciókhoz szükséges kémiai anyagok szállítását, mert azok szerintük életmentésre és nem halál okozására lettek kifejlesztve. Alabama 2018-ban vezette be a nitrogéngázzal való kivégzés lehetőségét, miután több méreginjekciós kísérlet nem sikerült, a hozzáhasznált szerből pedig hiány mutatkozott. A protokoll kidolgozása azonban évekig tartott. A kivégzés során egy légmentesen záró maszkon keresztül tiszta nitrogént lélegeztetnek be az elítélttel, végzetes oxigénhiányt okozva szervezetében.
A fulladásos halált okozó nitrogéngázas módszert eddig 4 államban engedélyezték: Alabamában, Oklahomában, Mississippi és Louisiana államban. 2024. januárjában hajtották végre a világon az első nitrogéngázas kivégzést Alabama államban Kenneth Eugene Smith-en, aki 2 társával együtt 1988-ban halálra késelte egy lelkipásztor feleségét, amire maga a férj bérelte fel a gyilkosokat. Az emberölésért járó leggyakoribb büntetés a 20. század végére a szabadságvesztés lett, amiről részletesebben a halálbüntetés eltörlése mellett a következő videómban fogok beszélni. Tartsatok velem legközelebb is, sziasztok!